Sősztök, srácok, a mai videóban újra elhoztam egy hónap után OG Fortnite-ot, nem tudom, hanyadik részét Janival. Hello! Ja. Szóval, mielőtt azt írnátok a kommentekbe, hogy nincs skinem, amúgy van, csak nem ezen az akunton. Átváltasz OG-ra? Aha. Hát, Epic Fortnite videó következik. Arra gondolsz? Aha. Csinálok abból egy zenét, de nem AI-osat, hanem amit én énekelek. A gangster kisfakond élete, azt mondom, 3 hónapja volt. És azóta nem volt zenét. Ja, most... Amúgy csináltam azóta zenéket, csak nem tudom, hogy kirakjam. Jaj, 15%-on vagyok. Na, jelölt, hova menjünk? Jelöltem. Nagyon jó. Jani egy elképesztő player gépen, szóval szana szét fogja rakni az ellenfeleket, ami remélem. Tesó, annyira, hogy nem. Ja, nehogy véletlenül is levedd 2K-ra, hogy legyen jobb FPS-ed. Azt tudom, hogy kell, nem baj. Mindegy. Az a lényeg, hogy megnyerjük a gémet, az cső. Én leugrok ide a városba. Nem Jó. ezt Tesó, arról fog állni a videó, hogy megnyerjük a meccset. Hát szanaszét rakjuk az ellenfelet. Ja, de itt egy ellenfél. Hát cső, akkor inkább mentem mással játszani. Sem azon. De hogy is. Leállok vele fájtolni. Vagy ma van fegyvered? Nem. Most jövök rá, hogy nem tudom, hogy tudtam eljátszani eddig. A telefonon. Borzasztó. Na, itt a ház. Au. Na, hogy meghalljál már itt nekem. Tesó, az olyan nincsen, hogy meghalok. Tudom, csak viccelt. Na, itt a revolver. Jó kis SMG. Közben a gitárral csapom szét a plafont. Jó. Én meg most kezdtem be egy ajtót, ne ezzel ne foglalkozz. Na. Utolsó OG Fortnite videóm, azt elmondom, mikor volt. Ja, de itt van valaki közben. Inkább azt megölöm először. Mert persze, hogy én meg tudom ölni. Jaj. Most nem vettem észre a gyereket. 26 HP-m van. Szerinted az jó? Nem vettem észre a gyereket a hídon. Most újraélesztenének, csak nincs semmi HP-m, és ha kimennék, akkor úgy meghalnék, mint az állat. Viszont a reboot kártyádat, ezt össze fogom gyűjteni. Sok sikert, sok sikert. Na. Egy jó kis. Nem vettem észre, hogy ott vannak a seggemben. Na mindegy. Legalább egy bandage-et hagy kapjak. Az is jó lenne, csak kapjak healt. Utolsó OG Fortnite videóm egy hónappal ezelőtt volt. De miért van mindenhol ember? Kim volt? Ezt a videót szépen kitörlöm, és kiteszem a semmi clipsre, viszont kitörlöm, és csináljuk az újabb videót. Szóval cső. Sztök. Semmi clips nézők.